A Seiko Kinetic Perpetual szerkezete elemcsere nélkül teljesen automatikusan jelzi ki a dátumot, a hónapot és az évet egészen az évszázad végéig. A nagyméretű letisztult formájú dátumkijelző könnyen leolvasható, csak úgy, mint a hónap és a 24 óra kijelzésére szolgáló segédszámlapok, valamint a szökőév kijelző. Nem csak a Kinetic rendszer és a gyönyörűen kivitelezett öröknaptár jellemzi a modellt, hanem az Auto Relay funkció is, amely lehetővé teszi, hogy az óra 4 évig aludhasson. Képzelje el, hogy az óra alszik, és közeleg az éjfél. Most december 31-e van, és a szökőévet megelőző évben járunk. Bár a mutatók megálltak, a naptárfunkció továbbra is működik. A dátum, mint ahogy minden nap, most is vált. A hónap is, ahogy minden hónapban teszi azt, valamint a szökőév kijelző, amely szintén működik. Mikor is elérkezik az ébredést hozó reggel. Az óra újra életre hívásához elegendő néhányszor megrázni azt, és rögtön életre is kell. Az óra és percmutató automatikusan beállítja magát a pontos időre. Ezután a másodpercmutató következik. A naptár mindvégig automatikusan állítja magát, így mutatva folyamatosan a korrekt dátumot egészen a 21. század végéig. Hála a zseniális Kinetic Perpetual szerkezetnek, amelyet a Seiko készít.